Ebben a videóban a szerver legújabb munkájáról lesz szó, ami nem más, mint a szemetezés. A telephely az nem messze Dilimórtól található meg, itt van egy azért eléggé nagy hulladék lerakó telep, itt tudjátok fölvenni a munkajárművet. A munka elvégzéséhez nincsen szükségetek semmiféle eszközre, csupán ideálltok a szemeteshez, megnyomjátok az E betűt, illetve miután itt vagytok az autó hátuljánál, Q betűvel fel is tudjátok tenni azt. Miután kiürítette a gép, visszateszitek a helyére, és jöhet is a következő. Ezt is ugyanúgy. És miután megvan mind a 10, mert ebből ugye 10 darabot kell összegyűjtenetek, a városon belül a főbb helyeken szét vannak ezek szórva. Miután megvan a 10, vissza kell csak menjetek a leadóhoz, és már kapjátok is a pénzeteket. Itt a citromsárga CP-be kell belehajtani, ilyenkor kiürül teljes mértékben az autó, és mehettek is a többi szemetesre. Én most jelenleg 1329 dollárt kaptam ezért a körért, ezt nagyjából olyan 1200 és 1600 dollár közt satszolja be a rendszer, ennyi pénzt lehet vele keresni. Jó szórakozást, illetve jó munkát, sziasztok!